Itt vagyok a túlélés második részében. Ja, tényleg hát a videón kívül egy kicsit fejlődtem, ahogy láthatjátok. És hát csak azért volt, mert ez nagyon sok idő lett volna megépíteni. Nagyon sokat is kellett. De Csirkából ez egy vár. Tesó. Tényleg van ilyen. Akkor még kell üssem ki. Úristen. Ja, és lett kajám is, szóval. Van lényeg most. Ezt itt kiütöm. És akkor pedig lerakom. Hát az túl sok idő. Szóval csinálok egy ásót szerintem. Nem tudom, lehet, nem fogok tudni csinálni. Ó, basszus, én nem tudom, hogy kell, szóval inkább vissza megcsinálom. Ezzel. Csináljuk. Bam, bam. Bam. Jaj. Bam. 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 Nagyon király. Azért fogunk szenvedni vissza. Ó, basszus. De már eléggé sok szerintem. Szóval így. Szóval gyerekek, akkor vetünk kis itten, és csinálhatjuk. Mi van? Erről nem lehet itten szó, hogy ilyen blokkal, de ezzel. Így. Szóval, na, a többit majd befejezzük, de viszont azért már 10 rakjuk már le. 1, 2, szóval 10 le is. De nem ezt akarom! Most minden izémet rápazarlom erre. Nem akarom rápazarolni. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Igazából, hogy itt mik lesznek, majd itt ilyen őrök lesznek. Ugye ez egy vár, de ugye csak őröket tudok majd berakni. Nem tudom, hogy kell craftolni igazából falusikat, de ők lennének az őrök majd. Olyan durván majd őrzik a területet ettől a malac. Várj már, szóval egy kis húsit van szerzi ma. Az ágyistól is. Úgy craftoljunk már valamit. Ami rájöttem arra. Mire néztem eddig? Hát itt vannak, amit tudunk. 99. Üvegből. 99. Azonban, na. Szóval ajtó az minden. 3. Jöhet ilyen is. Még. Nos, semmi sem tudom javába. Szóval ezt szirakom ide. Na jó.
járatot amúgy. Jaj. Ezt kiszedem. Így. És ezt pedig ide raknám. Opa. Nekem ezt is kiadom. Ezt ide is raktam. És itt a... Utána ilyen kicsi. És ez nagyon csúnya, kicserélem már. Nagyon jó. Most már van egy ilyenünk is. Itt hagyom azt. Megyünk most igazából. Bányászni követ. Itt van hozzánk közel egy bánya. Én is igazából mehetem most már erre is. Ezt kiütöm. Ezekből mit tudom csinálni? Nem tudom, de attól függetlenül kiütöm. Semmi. Egy kis bányát kialakítunk. Milyen? Na. Jaj, ne, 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 jaj, ne. Jaj, ne, jaj, ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Jó. Most már. Most már nem tudok miket megölni. De attól függetlenül mindjárt kitörik, szóval jaj, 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 jaj. Hopszika. Van egy kis baj. Van egy nagyon-nagyon mini kis bajocska. Várjunk, hogy ezekből kell botot csinálni, akkor megosztuk. Akkor ezekből kell. Vamos. Így. Most már tudunk csinálni egy kis, ami kell. Csak egy kis. Oda egy. Még egy oda egy. És itt. Most itt le is zárnám a videót. Nem, a 9 perce megy. És arra gondoltam, hogy be is fejezem. Szóval, hogyha... Ja, hát majd a következő rész, majd még nem tudom mikor jön. De majd jön. Szóval...